Na tehát, kis János az, aki főzni fog nekünk a mai napon, betyárgulyást, igaz? János, te vagy a legnagyobb karikásforgató, mester, készítő, minden itt a Hortobágyon lassan. Mondj nekem azért valamit, hogyan készül a betyárgulyás, mert utána azért csergetünk is. Hát a gulyás igazából az bográcsban, vagy vasfazékban fő, szabad tűzön, de hát végül is ezt ki lehet váltani már most a modern technikákkal egy ilyen edényre, vagy egy ilyen tűzhelyre, hogyha esetleg nem vagyunk szabad tűz közelébe, vagy nem jutunk olyan helyre. Most megpróbáljuk ezt elkövetni. Megmondom őszintén, életemben nem csináltam még ilyet, de most az egyszer életemben először megpróbálom elkövetni, hogy sikerül-e olyanra ez a gulyás, mint a bográsban. Jó, nézzük meg, kicsit szeletelt fel a húst, akkor rakosgassuk bele. Egyébként hidd el, nekem sikerülni fog. Az a lényege, hogy én ezt itt most be is kapcsolom, és amíg te szeleteled a húst, én addig elkezdem melegíteni az edényt, jó? Nekem jó kis hangja van, tegyük hozzá a dologhoz. Az micsoda? Ez egy saját bicska. Saját bicskámat teszem előbb belőle. Jó, van nekünk ilyen késünk hozzá, de ezt elteszem oldalra, az a biztos. Nem áll a kezemre annyira, mint a sajátom. Jó, na lássuk. Jó, már kíváncsi leszek erre a gulyásra. Szerintem mi megy először, a hús vagy a hagyma? Először a hagymát beletesszük, és ezt egy picit megpirítsuk. Ezt jó van. Megpróbálom úgy felvágni, ahogy a bogrács mellett szoktuk, pásztorosan. Szóval ezt így vágjuk össze kézbe. Aha, és akkor ezt úgy teszitek is bele. És ezt így vágjuk egyből a bográcsba bele. Jó. Szóval ennek nem szoktunk így... Hadd menjen bele az edénybe. És ez ugyanolyan kockás lesz, mint mikor az asszonyok deszkán felvágják, ez itt látható is ebbe az edénybe. Figyelj, van nekem, mi fogadjunk ilyen kavarót, nincs az övödön. Sőt, olyan kavaró, aminek a végén sörnyitó van, látod? Na ez mit szólsz? Ah, ez nagyon jó. Ugye? Látod, azért gondolok én rád, csak azért, hogy legyen ez is. Jó. Lacikám, besegítenél egy kicsit? Hogy majd én kavarom, persze, te meg a húsit addig. Én meg akkor a húst ezt megkavarom addig. Jó. Jön a jó illata a hagymának, te. Akkor teszem is bele a húst, hogy ez is... Tegyed nyugodtan, persze, engedje a levet a húsi. Saját levébe olaj és zsíradék nélkül fogjuk megfőzni. Kicsit lejjebb veszem a hőfokot. Jó. És akkor így jöhet bele a húsi. Azt mondtad, hogy a csípős paprikád az nagyon erős. Igen, igen, ez ilyen házilag termelt paprika. Azt tegyünk bele egy kicsit, mert anélkül nem gulyás a gulyás. Tegyük bele a zöldséget. Megint zöldségeket beszélsz, Jani. Meghámozzuk, hát az elengedhetetlen része a gulyásnak. Add hozzá egy másik... Öntsük fel vízzel? Vízvarást, igen. Tegyünk alá egy kis vizet, és akkor... Ezt keverjük össze, és... Jó, paperka. Már hozzák is a fűszereket. Jó. Hagyományosan majdnem egy ilyen kis vödörbe van, hozzá is párom. És... No, mit raknom bele? Abban a kis műanyag edénybe ott fölül, ebben van ez a ominózus erős paprika. Jó, rakjunk bele paprikát. Tegyünk bele köménymagot. Jó, itt a kömény. Hát sót ezt nem szoktunk a cepterbe, most egy picit lehet szerintem. Hűszerkömény, azt mondja, egy kis bors. Akkor így most jön a trükk, figyelj ide. A következőt fogjuk csinálni. Elkérem azt a fedőt tőled, ezt kivesszük belőle, jó? Ezt ide rátesszük, és ezt itt ezzel a körmökkel mindjárt lezárjuk. Rátesszük, így ezt így lezárjuk, ezt feltoljuk 240-re, és ezt állni hagyjuk, és 20 perc múlva meglátjuk, hogy kész a gulyásunk. Mit szólsz hozzá? Hát én ezt körülbelül olyan 3-3,5 óra alatt szoktam elkészíteni, bográcsba. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle így ebbe az edénybe. Jó, én szerintem addig akkor nézzük meg egy kis csergetést tőled, és utána pedig visszajövünk az edényhez. Úgy legyen. Jöhet, ide a
Nem érdekel. Mondja valaki még egyszer nekem azt egyébként, hogy az irodalomnak nincsen ereje és nincsen hatása, már hogy ne lenne. A mai napon láthattuk Rácz Endre életútját, költeményeit, és egy könyvből indultunk, amiből aztán menet közben egy napon dal lett, majd túra lett, és ma pedig egyébként komplett gasztronómiai rendezvénybe ütköztünk, hiszen János főzött nekünk egy finom gulyáslevest, és ma úgy látom, hogy hát egyre többen vagyunk, és így komplett csikós banda az, aki most itt ül velünk a füvön. Én megmondom őszintén, elfáradtam, jó volt ez a túra, sok mindent láttuk, örülök, hogy eljöttem szerepre. Még egy szeretnénk nektek bemutatni majd egy szálláshelyet azért, de a lényeg az, hogy én már most alig várom, belekanalazzak a Jancsi féle gulyásba, úgyhogy köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Már a nagyjászt ez volt a Vajtó és a Világ, de tartsatok velünk legközelebb is. A források vizei,